Környezetismeret. Az jó lesz, majd megmutatjuk, hogy kell játszani. Na, mindenkinek megvan. Ó, hát Mátékának is kell valami. Máté baba! Nézzétek! Az micsoda? Micsoda ez? Na micsoda? Az is egy társas játék. És mi? Majd megmutatom. Azt is meg együtt lehet játszani anyáékkal. Ez a legnagyobb. Azt a mindenit. Fordítsd meg, kicsim. Fordítsd Nem meg a tud dobozt. leszedni még. Majd lesz egy, fordítsd meg, szívem. Zsombik. Várjál, úgyhogy ugye, így, hogy belelássál. Kibontjátok légy. Majd igen. Még ma kibontjuk. Csak még ezeket. Csak ezt. Óvatosan. Zsombor. Óvatosan. Képeslap. Képes. Apa elolvassa, mi van ráírva. Mátéval. Jó, akkor mamának adod a hát most. Nem azért. Drága Zsombikám, nagyon boldog szülinapot kívánunk, millió puszi, mama. Kívánom, hogy sok Köszönjük. szép meglepetés legyen, teli boldog szülinapot. Mi van? Egy szép könyv lett. Mutasd! Ide, mutasd! Ide. Hány Azon óra meg van? tudjuk tanulni majd hány óra van, igen. Ja. És a Micsi macskós, amit kértem a Jézustától tavaly, csak zöld volt. Mutasd, ide mutasd. És most ért ide az a Jézus. Mici Mackó orvoshoz megy? Igen. Na, azt majd olvassuk este, jó? Ja. Ezt nem tudom, hogy itt. Majd meglátod, ha kibontottad. Lego! Várd meg, hogy kibontod. Látom, másik Az vannak. nem Lego. Lecsi! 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 Emelt föl, és ősz. Van még ajándék? Nincs. Már elfogyott. Miket lehet majd vele csinálni? Állomás. Örülsz mindennek?